házban nincs egy darab napernyő sem, meg ki akartam hozni, de nincsen sehol. Éljen! Wow! Ja, hát az enyémbe tűnik akkor. Ja, a dugó belemenjen, ja, tessék. Jó, akkor sorba tartsátok a falat, mert nem tudom kinek kié, micsoda és melyik. Tessék. Jó, elég, köszönöm. Na most mondd Csak keveset. Hiszem elég itt most, elég. Ennyit vezet. Jó, mert te vezetsz. Szóljál. Jó? Akkor Én nem vezetek tele. Marika nem vezet, jó? Nem, nekem itt tessék. Nekem szeretnék. Na, tessék. Szilvi pesgő. Melyik az enyém? Na, kinek? Baba! Baba. Gábor, kölyök festő. Kölyök festő. Nem a néz, nagyon jó. Na, akkor azt oda mit? is lesz. Szilvinek? Na, tartod? Nem. Ja, nem olyat. Ebben egy kis kölyök festő. Isten is. Kevered? Jócika már keveri. Három szép körül. Nagyon nőjön. Köszönjük! Nagyon szép. Ez az enyém, akkor no, egészség. Így van. Nagyon szép. Ide is figyeljél, nagyon boldog nyugdíjas éveket. Gyere hozzánk, gyere. Én is. Gyere hozzánk. Gyere közénk sokszor. Hadd csöngjen a pohár. Minden jövőre ugyanígy. Ugyanígy. Jó, oké. Rendben, abba besz. Ősszel. Jövő hét rendben. Nézd a második azt hittem, hogy csak nekünk van. Ó, tudod, hogy csinálta? Vizet teresztett. Jó. Azért, mert ez jó. Tehát ő már nem Kevertem a eltett a vizet, amíg még a finom behúzni. édes is még. Ez is édes. Hát ki, hogy jó. Igen. Ez a stikában még itt fényképpel Videózok folyamat. Ez jó lesz. Videózok folyamat. Ide teszem, jó? Majd a Youtube-on megnézhetitek. Még nem is csináltunk semmit. Melyik kőfesgőt alatt írjon meg? Fogjon el az üveg, mert... Bontom a következőt. Aranka. Hát, Aranka? Nem. ez a cél. Nem. Az alsó fejét megsütni. Nem, most melyik volt az enyém? De jó, hogy szóltál, Ide raktam már. Marika, tiéd hol van? Szerelékeket.